mutasson. Jó van, Ági, akkor most ő következik, remélem tudsz itt majd ráhatni, Zoltán. Nem tudom. Rajtam lovagolnak. Úristen. Nyári, ott vagy? Zoltán, köszönöm szépen, hogy eljöttél. Igen. Ági azt mondja, hogy közöttetek valamikor jó kapcsolat volt, mára azonban ez sajnos megváltozott, és kérni szeretne ezzel kapcsolatban tőled valamit. Ági? Hát mondja. Mit akarsz mondani? Vagy... Hát kérek szépen azt akarom tőled kérni, hogy mivel hogy a kislány megszületett, az végül is az csak az enyém. És ne zaklass telefonon, és ne zaklass Ibolyán keresztül, a nővéremen keresztül, mert zaklatol, oda mész le, és lehordol mindennek, őtőle kérdezed meg, hogy mi van velem. Tovább? Tovább. Miért mondod azt, hogy te ilyen sittesekkel lejössz, meg olyan sittesekkel lejössz, hogy megöletel, meg a pitbull kutyákkal megetetel? Vagy hogy gondoltad, te menő vagy, sztár vagy? A gecibe se vagy sztár, bazd meg! Szépen beszél, nem szabad így. Úzdon vagy menő, de itt nem, tudod mit? Hallod? Itt Bátonban labdában már nem rúgol. Csak rúgtál, hallod? Figyelj, egyet mondok neked. Ha a kislányba, mert mivel, hogy agyonvertél terhesen, 6 hónaposan agyonvertél, most ha káros lesz a kislánynak, vagy elméletileg valami problémája lesz, kivizsgáltatom, tudod, bármire képes vagyok, lecsukatlak. Isten. Elhiszed? Az én életemet ne zaklassad, nekem nem kell lesz. Fogd fel, ne zaklass, ne hívogass, engem hagyjál békén. Itt mondom mindenki előtt, hogy hagyjál békén. Hát jó van, hát én most te hívtam, most Jaj, hagyjad már a hülyeségedet, jöttem volna el, hogy nem te hívsz. Hagyjad már, ne játsz a hülyét, bazd meg, ózdól játsz meg a hülyét, ne itt, ózdól lent, a sinterekni. Na, én szinterek. Zoli, arra panaszkodik Ági, mint ahogy hallottad is, hogy nektek már akkor sem volt jó a kapcsolatotok, amikor együtt voltatok, most meg aztán pláne nem, mert most már nem vagy vele együtt, mégis zaklatod, és ő ettől szenved. Azt mondja. Hát én nem is járok le egyáltalán hozzá, tehát én nem is foglalkozok le egy évet. Persze, a telefonon meg hívogatom, átudjál már, hallod? Hogy nézel ki? Miért, hogy nézel ki? Hát nézek már úgy, mint te ki, bazd meg. Néztél már tükörbe? Nem tört még össze? Hát én belenézek a tükör, valamit hát nézzél magad, bazd meg, olyan vagy, mint egy pitbull. Hát olyan vagy, mint egy pitbull. Én majmot látni. Hát olyan vagy, mint egy pitbull, bazd meg. Nem is tudom, hogy tudtam veled lefeküdni. Hát én úgy tudtam. Nem értem meg azt, hogy tudtál felcsinálni, bazd meg. Még az ágyba se voltál jó, Zoli, nem voltál jó az ágyba, soha nem szerettelek. Nem voltál jó az ágyba. Nem tudtál kielégíteni. Hát ilyen nőtt, mint tégedet, mikor neked sinter vagy. Pest. Ózdi vagy, és sinter vagy. Tényleg? Az mi? Azt mit jelent? Szokjál, geci meg. Ágikám, picit próbáld visszafogni magad, jó? Így a trágár kifejezések terén. Még én, mondjam, én majom vagyok. Majom vagy te meg a lányod, te majom.
Ez itt, Istenkém, hát tudom, elsőjövök most Mónika, ha Zoli, komolyan mondom. miért voltatok ti együtt, hogyha ennyire nem szerettétek egymást? Tehát ilyen nővel, ne haragudj, hát én ilyen nővel, tehát elkezd beszélni, te nem látod még a stílusét, tehát én nem tudom, hogy kinek a vére van benne, ez olyan, mint az Igen, állatkertben, sítra való vagy, sítra való vagy, többszörös visszaeső vagy, sinter vagy, lopsz, csalsz, betölsz. Igen. Miket csinálsz még? Normális életed Ilyen nincs. bánatnőt megfog, mint téged, hát Istenem. Mi az, hogy megfogni? Mi az, hogy Az megfogni? Istenkém, az a Mi szerencsém, az, hogy hogy el tudtam onnan megfogni? jönni. Azt mondta a Lumper, ha lejössz Bátonba, egy az egyben levágja a fejedet. Móni egyedül nem mer lejönni Bátonba, tudod mi kell jönni? Pitbull kutyákkal, meg tudod mit kell jönni? Gorillákkal, sittesekkel. Egyedül nem mer lejönni, mert faszokó köcsök. Igen. Jó, Zolikám, légy szíves, beszélj már egy keveset, jó? Mert De most egyelőre mit csak mondjak az ilyen Ágit nőnek, Mónika, halljuk. elnézést kérek. Zoli, de Most te mit azt mondjak mondtad... ilyen nőről, na? Most rá lehet nézni, most ki ez? Most hogy néz ki? Azt mondja Ági, hogy neked az a vágyad, hogy ti hárman éljetek együtt a közös kislányotokkal. Igen. Hát olyan Ez nem SMS-eket kapok tőle, hogy ha felmegyek, megölet így úgy, amúgy nem tudom, hogy ki se tudja írni a nevemet. Hát te végetted vitették el a Zoli 4 vagyok neki, gyermekemet. nem Zoli vagyok? Te végetted vitték el az egész gyerekemet, te. Ági, légy szíves, ülj le! Pucéja van. Ajajaj, hé, Jaj, de rohadjál kemény. fellökni! Te végetted. De az, hát te nem kell szeretni, Mónika, az a nagyon nagy gond, érted? Nagyon szeret az italt. Kicsapongó életet szereti. Itt nézd meg, mit mond az itt. A házában egyáltalán nincsen villany, mikor megismertem, beszélsz? úgy nézett ki ez a nőt, Mi? tiszta szégyen, de De nézzél rendes a magadra! istáló, Nézzél a magadra! hogy a tüdőt, na látod, Mónika, felpofodom a kurva anyját. Mi pofazol, te Rendesen- feltes szarházi geci! Foga sincs, az kötköd a vámpír. Mi? Egy foga van előre, azt is tombolán nyerte. Rohadt Hát köcsög! olvasd már, milyen vizéket Te írtál ki, erőim, hogy picsát SMS-eket. kaptál! Te tudod mi Ó, vagy? Istenem. Magányos, farkas vagy! Te Hát, nőnek nem de ilyen nővel, kellett! mint te Te veled, nőnek nem Isten, inkább kellett! nem is kívánok Mónika, senkit. az intenzív kórházat. Tudod, hogy nézett a lábam így? És 6 De hónapos olvassák terhes már az voltam. SMS-eket, hogy miket küldtél. Ha leszoptatlak, Szegény kajakról. ember, nem. Móni, kajakra leszoptatom. nem. Mi? Hát az neki jó? Hát az nem tudom Istenem. miért Hidd akar. már, Móni, hogy teljesen idegileg ki vagyok tőle. Móni, amióta belépett az életembe, tönkrement a 4 gyerekem, tönkrement a házasságom, hála jó Istennek, most Egy éve jött az nem foglalkozok vele, eljegyzésem, hogy mégis most is kihívott, ő hívott az igazságot, nem? Kihívott meglepetés, hogy megláttam a Meglepetés! A boszorkánt, Tartok én neked valami Nagybátornyban, meglepetést! Botos Ágnes, a boszorkány. A testvére ide! Kiáll lá! É. Így csinálnak, Emori! Elérő, mert nincs fenn szavam, ki áll rá? Móni, figyelj ide! Olyan lakásba vitt el engem, elmondom neked, Igen. esküszöm az 5 gyerekemre. Látni. 5 gyerekkel együtt lent voltam, csopára vert. A gyerekeim szívlepedést kaptak, majdnem úgy lett Tudom, ma agyon. meg is haltak. Papír ott van kint, Móni, elfelejtettem neked behozni. Látod, azt Ó, elzél. nem baj. Kint van a papír, az zárójelentést, amit még Oldon csináltak rólam. Igen. Ági, azért, hogy is mondjam, te szoktál tőle ilyen trágárhangú SMS-eket vagy üzeneteket kapni? Mert Igen, te igen, bőven, Móni. de te bőven Szoktam, írsz szoktam, neki ilyeneket. szoktam. Én mivel tudja Én meg- igazolni? Én tudom igazolni, mert ott van Én is mellett, tudom, nézd mert a nekem is itt van a telefonban, telefon. buzsikám, ha feljössz, meghalsz, így úgy. Tehát ilyen telefonokat, Hát még persze, SMS-eket még követ, életemben nem láttam, mint téged. szót követ. Hát, Halló? szót Figyelj csak követ. rám, oda kitettünk egy üzenetet, amit olvassam azt mondja el, Zoli, nem hogy tud te olvasni. írtál, de nézd meg, hogy tényleg te Kérdezd írtad már, hogy de Mónika tud olvasni, elnézést. Mi van odaírva? ott lent, nézd csak Nem azon a mertél jönni, tévén. Tarjánban megölettek volna, te geci. Fejű, de visszakapod, mint Ludas Matyi. Zsegény ember, nem Vissza fej. is kapott, Tudas te majd egy geci! buzsikám. Tök mindegy, hogy mi van oda ráírva, te! Hát olvasd el, Faszoló! elsőnek ott tanul még Tök olvasni, mindegy! iskolába Móni! járni. Móni! Tessék. 6 hónapos voltam, agyon rugdosott! Ja. Haránt fekvésbe volt bennem a csenge. Úgy agyon be. Csenge. Azt Úgy hittem, hogy agyon be. Kint van a papír, mindjárt megmutatom. Na jó, Zoli, Tessék. lehet-e azt teljesíteni, amit ő próbál itt kérni, hogy Micsodát, te Mónika? hagyd őt békén? hát én hozzá, nem is foglalkozok vele, Mónika, most is azt mondták, hogy meglepetése, én tudom, hogy ilyen meglepetése, mert nem kívánom senkinek se. Ilyen meglepetés, Persze! A
amikor Vikkert milyen lapásokon meglepetés törsz fel ez, Nagybátorba, nagyon szép miért nem van. mondod meg, hogy lopni jársz Bátonyba? Na miért nem mondod Hát akkor meg? nem tudom, mit Ági. mondtam még téged? Ági, egy pillanat, most azért meg kell mondjam őszintén így, ahogy nézlek benneteket, te ég és a tűz föld, ne sokkal haragudjál meg. vadabbnak, meg agresszívebbnek, és nem ő. Igen, Móni, mert ő verte belém. Ja. Elhiszed? Micsoda? A nafta, Ő a verte szokipar. belém ezt, tehát Móni, elég azt, ha ránézek. De Ági, olyan hangon Meg kéne beszélsz vele, és szondáztatni. olyan stílusban, hogy ez valami elképesztő. Elképesztő. Hát hogy lehet így Móni, csinálni, Móni, Ági, vagy az annyi viselkedni? verés után, a 4 gyerekem előtt, annyi verés után, amit ő rám tett. Miért ülted el, Ági? Miért ültem el? Hát bezárt ajtót, ablakot, poroló vassal, tudod, amivel lehet porolni. Avval vert agyon. Istenkém. Ja. Az 5 gyermekem Azért, jó, a és szívinfarktus nem kapott. És Móni, ha még módon vált, feljelentem. Azt akkor rögtön kellett volna, Ági. Hát miért nem tetted meg? Ha tényleg olyan durva ember, hát akkor rögtön. Mégis te, Móni, vannak róla papírok, meg is teszem. Jó teszi, én meg azt mondom. Megteszem, mert ez egy Nekünk vadállat. egyébként, Ági, figyelj ide, nekünk azt mondtad, hogy te tettél már feljelentést, csak mindig visszavontad. Igen, visszamondtam, Móni. Tudod, Miért? hogy miért mondtam Miért? vissza? Miért? Elmondom neked azt Tessék, is. mondd. Mert fenyeget. Tudod, mit csinál? Van neki egy kis busz, Isuzu kis busz, abban vannak neki olyan kis pancser kis köcsögök, aki... Látod, ilyen csúnyán Tudod, beszél, azt mit tudja, vannak mit neki jelent. benne? Móni, figyelj ide, légy szíves. Mi van benne? Pitbull kutyák. Pitbull kutyákkal jön le rá egy 46 kilós nőre. Pitbull kutyákkal lejön rám, hogy elvisz engem ma úzra. meg még éjségbetegségben van. Ági, ne csinálj már! Még a videóülök elnézi. Éjségbetegségben Az van. éjségbetegségben Hát nem van. a Miben de ne van? gyere Ági, utána. maradj, kérlek, ne csinálj! Mónika, te Miben tiszta vagy? szégyet, ilyen nőt még nem kívánom, mondom. Éjségbetegségben vagy, Hanem te? abban, hogy éjségbetegségben, az, hogy Köcsög. összeesel, hogyha rád Köcsög, néznek. te faszopó ember. Istenki, mikor egy Azt mondta a Lumper, fel? hogy attól mit mondott a Lumper, hogyha lemersz jönni, meg fog szoptatni. De milyen Egyenesen csúnya. le fog téged szoptatni. Jó. Tudod mi az, hogy szopol? Mint egy kismalac. Na Zoli. Mónika, ilyen szavakat ne haragudjanak. Hát Zoli, ilyet figyelj még csak ide életemben, rám. mint ez a nő, te ki ez? De van abban valami igazság, amit ő mond, hogy te Zalkerben. bántottad őt, meg terhesen Ilyen is szókért, te nem egy két pofont megérdemel a vámpír. De Hát Zoli, hogy arra néz ki? válaszol. Pofon, gyere, Hogy hozz nézel egy ki? pofont. De szép Na, vagy. ha ember vagy a Te vagy a talpadon. Magyarország Ember vagy a legszebb talpadon. nője. Figyelj már, te Te faszopó. tiszta Ha szégyen az vagy. ember vagy a talpadon, akkor gyere ott, adj egy pofont. Na gyere. Adott ma neked a sors, meg az élet. Gyere te, sinter! Tudod, miből lősz? Lopol, csalsz, hazudol, meg az embereket Annak leütöd. örülj, de legalább én boldog Zoli, vagyok, nem válaszolj úgy, már, mint hogy te. igazat beszél-e. Hát Tényleg mondjad, bántottad? Hát honnan bántam, ilyen nőt nézek már, milyen, hogy De nem néz vagyok ki? ideggel, bazd meg. De most egy picit maradj, Ági. De most, Zoli, tényleg, légy szíves, mondj igazat. Tessék. Tényleg bántottad terhesen is? Á. Hát hogy lehet azt Hát megcsinálni? miért, ez ma milyeneket, ma most az is mondja, mindent rám fogna, még azt is, Moni? hogy megerőszakoz. Monika, mondhatok valamit? Behozhatom a papírt? Ági, az a baj, hogy én sajnos nem vagyok bíróság, tehát nekem hiába mutatom meg, én elhiszem Azért, neked. mert tagadja, és itt az árójelentés, hogy mit csinált. Miért nem tettél feljelentést, Ági? Hát, mert az Könyörgöm. vitalnak Miért, szól. ha, Megfenyegetett, Moni. ha orvosi látleleted van róla, hát Hát akkor miért nem vittek el a börtönbe, hogyha engem valaki, én megverek valakit, azért nem börtönjár, vagy meg Jó vizé Isten, kapok belgém. felfüggesztés, vagy valamit, nem? Te Merre sinter. válaszolja? Geci. Magányos farkas, te sinter, Zoli, betörő. Igen. mondd meg őszintén, miért kellett őt bántani? Ez mire elintézési Igen. mód? Látod, kihozza belőlem az agressziót. Hát tényleg ne haragudjon De el. mivel Hát ilyen hoztak ki nőt, belőle? hát Figyelj ide, Zoli, de azt mondja, bezártad. bezárni, te ilyen nőt. Isten. Na, hagyd már azt az ilyen nőt. Na, azt mondta, hogy bezártad, és ütlegelted, bántottad. Miért? Miért csináltad ezt? Tényleg úgy nézek ki, mint aki őt ilyen nőket bánt. Hát én rá kell nézed, hogy néz ki, tehát egyáltalán bemegy, megkapta a Hagyja, családét, Zoli, miért a nem gyeszt, válaszolj? hát ő leítta az Pitbull életét. Geci, Pitbull Geci, Szépen szoptál beszélt, Gecinek. a mindenki téged fog Fogd ki nézni a a Gecinek, tudod tévébe. azt, hogy leszopol engem egy Geci fejű. Neked nincs olyan, Ági. Maradj Halló? már. Hallod, figyelj már ide! Mónika, ezért nem kellett volna elcsal, hát én tudom, akkor Figyeljél még már a... ide! Hát Istenki, milyen Mit nőt, hát az tagadod? Istennek a Azt verése. mondod, Monika, Moni, ne haragudjam, ne Tiszta sértődjél meg szégyen rám. vagy, Magyarország Vannak te róla vagy a papírok, csúfja. hogy ezt csinálta, akkor A miért házadban tagadja? még villancs sincs, ott olyan a Te házad, minden köcsög! rendesen Te bajok, kuzi! házad Tudod, van. miben lakol? Koporsóban lakol. Hallod, te halott gyerek vagy. Halott gyerek Hogy mondja, vagy. te azt élvezem, amikor így megbeszél.
De Zoli, nem válaszoltál a kérdésemre, hogy miért? Most te rád vagy őre, most kire figyelj? Most érem, Ági, most te csöndbe maradj. Dugulj be. Miért kellett bántanod? Mi az, hogy Mondd dugulj meg, be? Ági. Na látod, de lehet Kis hallani, kölcsök ez az olyan, Ági, így nem tudok vele bekapcsolták a beszélni. rádiót, tudod, amikor bekapcsolják, azt nem hallgatják, csak akkor. Jó, de most te válaszolj, légy szíves, mert én elhiszem neki, hogy tényleg bántottad. Hát egy-két pofontól olyan ember nincs, aki ilyen nőket, aki tényleg így kihozza Jó, belőle de az akkor agressziót, azt hát mondd ne meg, hogy- haragudjatok, hát én most ember az ember, hát ilyenekről szó, mindenki előtt égessen már. De mit csinált? Mivel provokálta ki állítólag, szerinted? Megkapta a pénzt a családit, mondom neki, gyerünk haza, mert a gyerekeik otthon voltak neki, ő leáll az igaz, hogy már... Ági! Mónika, eljökk, mert megyek ki. Engedj el! Megyek ki, hát így... Hát kitöröd a kezemet, bazd meg! Mónika, te menek haza. Na! Tiszta szégyen. Hát én meg összetapossa nekem az új cipőt. A lapcipőm. Figyelj ide! Faszopó, geci! Vedd már fel a légy szíves. Faszopó! Faszopó! Látod, hogy Elmegyek Mónika, a mondd meg, az ilyen szó, székhez, egy-két a pofon nem megadná neki, akiben vér van egy kicsit emberben. Jaj, Ági, maradj Miért már nem felkapod? Te büdös köcsökből. Viki, Látod, vége milyen lehet. nagyon most mondja, akiben vér van, nem bánta, ilyen pofonokat levernék neki, vagy a sallereket lezörgetnék neki. Az Na jó én van. négy gyerekemről foglalkozik. Ági, figyelj, most már be kell, hogy Na ezt jó van. fejezzük. Ti nem Mondom, be van rúgva, képesek, most is be van. nem vagytok képesek kultúráltan beszélni, De sem ilyen nővel egymással, most mit sem kér az velem. életed? Moni, nézzél már Mónika, rám. nézzél már. Moni, Ági, de amióta vele hát te vagyok, ugyanúgy viselkedsz, Moni, Ági. ki vagyok idegileg merülve. Tardd le a szobát, Te csak oda le. Ági, de te is olyan csúnyán beszélsz, könyörgöm, hát Te nem Ki tudod vagyok szépen idegileg, Móni, ki szólni. vagyok Tehát idegileg, ennek nincsen kincsé van nekem, szókincse egyszer se, csak csak te. ilyeneket, te gesztő, de ennek semmi szókincse, se főzni nem tud, se mosni, se takarítani. Ági, mind a kettő Hát ilyen nővel, ugyanolyan. hogy nézzél már rá. Jó, hát akkor meg hagyjátok boszorkány, egymást különben egy 50 békén. éves asszony, hogy jobban ellaktam volna, mint vele. Mégis kinyaltad a picsámot? Na, látod? Hát ha most nem meg kapnám, egy olyan pofont aroknék, hogy a szemét csattogni fog. Csipki Zoltán, a faszod nem állt fel, nem tudtál kielégíteni, de te a picsámot kinyaltad? Hány fogad vele előre? Nem vagy, de a picsámot kinyaltad. Batman. 40 vagy egy sem. Na, Ági, Szép, hogy mint a rózsa, aztán hát komolyan honnan Móni, mondom. ma nem tudom, mit beszéljek. De Ági, hát Hát ne nem viccelj többet. már, hát olyan csúnyán viselkedsz, hogy Nagybátorban az rendelők úgy őrület. ismerik, Maradj mint a már, tenyeremet. Zoli, most már hagyjátok egymást békén, tényleg az lesz a legjobb, ha soha többet nem is találkoztok. Hát én most sem nem Szerintem, akartam, de Zoli, Mónika, én bocsánat. tudtam, akkor nem is jöttem volna. Jó van, már értem. Szerintem nem beszélgetünk, csak velem. Hey! Tiszta szégyen, mondom, be van lőve. Be van Mind a elesdézve. ketten megéritek a pénzeteket már A elnézést. kurva anyád, te köcsög. Komolyan be van, na, látod, Ági, most Mónika? már ne szólalj meg, Tiszta kérlek szépen. frikesi Ági, te ugyanolyan csúnyán viselkedsz, mint ő. Hát hogy lehet így viselkedni egy Nem látod, ötgyerekes de van- családanya? Napja Ilyen is szégyentelen. Elnézést, Móni, teljesen. elnézést kérek. Őtőle is Mennyi elnézést. felesítál még? Leszopod a gecimet. Mónika, tehát a bagyját Elnézést élved kérsz tőle. Ági, hát könyörgöm, hát a gyerekeidnek milyen példát mutat? Mert gyűrölöm, Na, ne szóljon látod, hozzám. hogy lenézik a gyerekek a tévébe, tiszta elfogják magukat trénet. Zoli, Ne figyelj, haragudjatok, figyelj csak Mónika, én ilyen nővel. Maradj Nem egy mennék el pillanatra az úton csendben. még a WC-re se. Zoli, picit maradj már csendben. Hogyha egy kicsit... Hát ilyen nővel elmerné menni, Mónika, mondjuk diszkóba vagy valahol elmerné menni, elnézést kérek mindenkitől, elmernétek menni? Mindenkinek mondom. Mónika, elmerné ilyen nővel menni? Ki? Hát a Hallgassatok diszkóba vagy már! valahol elmerné ilyen nővel menni? Te! Hogy nézel ki? Hát te Ági! picsom szép, mint te vagy. Na, Hát ilyen embert a világra ne is teremtsen senki. szépen beszélj, nem erre tanítottalak. Leszopod a gecimet. A tiszta szégyen, meg nagybátornak a szégyene vagy. Hány feles van benned? Ó, nézd meg, hallj. Belevetted magadat. Tiszta drogdiller. Komolyan, ne nem látni ránézésre egyből. Moni, 8 év. elmondhatok neked valamit? Nem, Ágikám, ne mondj el most már semmit, eddig is Nem épp tudok eleget beszélni, mondtál. tiszta szégyen Zoli, vagy. maradj már te is Tessék. csendben. Ti is, mind a ketten kérlek, mert most már be kell, hogy fejezzük, maradjatok csendben. Én azt gondolom, hogy hogyha te egy pici is igaz abból, amit az Ági mondott, hogy zaklatod, hogy bántottad, Zoli, gondold át, hogy mi minden szörnyűséget követtél el. És Hát, ha hogy kérhetem, hagyjál fel ezzel az Hát életmodellet, megismertem, börtönbe akkor akarsz kellett volna megint magamat kerülni. felakasztani, amikor megismertem. Figyelj csak ide, örülj neki, hogy nem jelentett fel, mert akkor ezért már megbüntettek volna. Figyelj, és Mónika, visszakerültél elnézést, ha volna beleszólok a börtönbe. szabadba. Én azt akartam, mondom, ki akartam belőle ezt csinálni, hogy ne ígyon.
Hát egy bőr... Előtte nem lehet, mert az ő pénzével ő pattog egy Mit a ne igyon, az egész családi pótlékomat kajak elvetette, fejét, geci! Ági, maradj Szobjál, ővel! Hogy a tüdődet... Szob legyen, geci! Maradj, nem. Az egész családi pótlékomat Vámpír. Mónika kajakra elvette tőlem! Tényleg? Elvette tőlem kajakra a családi pótlékot! Azt mondta a lumpen a fejjön! Neked a De szokjál azt nem mondja ki az a lumpet. Mondja, a lumpet. Ági. Kérlek szépen, majd nézd vissza magad ebben a Majd műsorban. az Te is tévében olyan csúnyán viselkedsz, Ági, hogy én komolyan Kinéz mondom, egy 50 évesnek. ti ketten pontosan ugyanolyan otromban viselkedtek egymással, tényleg, Tiszta egyformán. szégyen. Te is most fenyegetted meg, hogy meg fogod Nagy verni. bátonynak Miért ne a higgyem el, hogy csúfja. tényleg verted? Hát Így ilyen nőt ne biztos, arra hogy köpködjön verted. mal egy embert, akiben vér van. Ági, te is gondold át azért, hogy Gyájró miket kid vér csinálsz. van benne, Vér van, te bánat. Ájrokit, Én te Borsodi vagyok, pedig nem köcsög. Nógrád megyei Mi van vámpír. te? Sziasztok. Nem kapott csát, te faszopó! Majd egy- Hány fogad van, Bet? 40 vagy egy? Rohadt köcsög, ezt te verted ki Nagyon mind. szép vagy. Rohadjál Én meg. vertem ki. De a picsám az a lényeg, hogy kinyaltad. Ja. Jó, köszönjük. Rövid szünet után egy hölgy lesz a vendégem, aki volt férjével szeretné újra kezdeni a kapcsolatát.